tanítjuk. Neki is ugye már nem az első kutyája, tehát őt már sokkal tudatosabban tanítja. Trükközések egyébként bármikor jól jönnek. Tehát egyrészt ugye a dog dancingnek az alapjai, hogy trükkökből áll össze később. De hogy összeszedjük a kutya figyelmét, most egy véges számú gyakorlás áll rendelkezésre mondjuk engedelmes feladatokból, dog dancingben pedig ugye trükkökből végtelen számú feladatok lehetnek, attól függ, hogy a gazda mennyire kreatív, és ki is szoktuk használni a kutyának a lehetőségeit, tehát akár nagyméretű kutyával is lehet. Mondanék például egy érdekességet, ha jól emlékszem, most volt egy dog dancing VB valahol Európában, és újfulandi kb. Harmadik lett, azt hiszem, nem akarok hülyeséget mondani, tehát újfullandival is nyugodtan lehet, tehát nem méretfüggő a dolog. Ő is még ugye fiatal, 1,5 éves kutya. Ő neki még nem föltétlenül álltak össze a trükkök egy egészén. Annyit sugok, hogy ő is képterelő fajtából áll össze. Jó, akkor